Mátralábánál Gyöngyösön a Dél-Kálvária part egyik újonnan kiépült lakónegyedében vált eladóvá az új építésű társasházi lakáson. Az ingatlant szerkezetkész állapotban vásároltam meg a beruházótól, így lehetőségem nyílt arra, hogy egy egyedi elrendezésű, modern otthont alakítsak ki benne. A különböző kényelmi funkciók, mint például az okos otthon által megvalósított fűtés és klímavezérlés, az automatizált árnyékolás és szellőztetés, valamint a távoli elérési lehetőséggel rendelkező világítás kiépítése lehetőséget teremt a maximális kényelemre, biztonságra, energiahatékonyságra. Emellett a teljes körű helykihasználás érdekében beépített bútorok kerültek elhelyezésre a lakás egész területén, mely letisztult, modern, minimalista stílust kölcsönöznek a funkcionalitás mellett az ingatlannak. A déli fekvésű közel 30 négyzetméteres tetőteraszon, a csodás mátrai panorámában és a Gyöngyösi tó látványában lehet gyönyörködni. A fűtést, illetve a melegvíz ellátást kondenzációs gázkazán biztosítja, mely nem használ fel sok energiát, köszönhetően a társasház megfelelő szigetelésének. Az épület közvetlen közelében élelmiszerbolt, óvoda, iskola is megtalálható, a belváros pedig 15 perces sétával érhető el. Az otthonomat bátran ajánlom azoknak, akik egy már kész és a modern kor elvárásainak megfelelően felszerelt ingatlanba szeretnének beköltözni.